13. századi krónikás Spalatói Tamás elbeszélésében. Amikor a tatár nép közelettének rémületes híre a magyarok füléhez eljutott, a királyt és a főembereket állandóan figyelmeztették és sürgették, hogy előzzék meg a veszedelmet. A király elindult a határ felé, ott körüljárva megszemlélt minden könnyebben járható hágót. Óriási erdőrészletek kivágatásával hosszú csapdákat készített. A keresztbe fektetett fákkal eltorlaszoltatta mindazokat a helyeket, melyek könnyen járhatónak látszottak. Úgy húsvét táján a tatár hadsereg egész tömegével betört Magyarországra. Volt pedig nekik 40 000 fejszésük, akik a sereg előtt járva erdőket irtottak, utakat egyengettek, és mindenféle akadályt elhárítottak a bevonulók elől. Ezért aztán azokon a torlaszokon, amelyeket a király készítetett, olyan könnyedén keresztül mentek, mintha nem is hatalmas fenyőkből és tölgyfákból lettek volna nagy tömegben összehordva, s olyan rövid idő alatt összetörték és felégették őket, hogy átkelésüket a legcsekélyebb mértékben sem akadályozták. Mikor pedig az ország első településeihez értek, maguk elé küldtek egy kisebb lovas csapatot. Ezek a lovasok aztán többször is feltünedezve csatára ingerelték a magyarokat. Akkor a király a tatárokat üldözve egész hadseregével eljutott egy folyóhoz, a Sajóhoz. A tatárok sokasága azonban tábort ütött a folyó túlsó oldalán, elrejtőzve a sűrű erdőkben. Mikor a magyarok látták, hogy az ellenséges hadak a folyón túl megszállottak, ők is tábort ütöttek a folyón innen. Ekkor a király úgy rendelkezett, hogy ne szanaszét, hanem összetömörülve üssék fel sátraikat, körös körül állítva szekereiket és pajzsaikat, mintegy a tábor védelméül. Bát, a tatársereg fővezére, még azon az éjszakán elrendezte az egész seregét. Kiadta a parancsot, hogy támadják meg a hidat, mely a magyarok táborától nem messze a folyó két partját kötötte össze. Egy rutén szökevény azonban a királyhoz futott, s jelentette neki: ezen az éjjelen át fognak jönni hozzátok a tatárok. Akkor Kálmán király fegyveres csapataival kivonult a táborból. Őt Ugrin érsek követte seregével. Éjféltájban az ellenség egy része már át is kelt a folyón. Mikor a magyarok meglátták őket, tüstént rájuk rohantak. És legtöbbjüket megölték, másokat meg a hídhoz szorítva a folyóba fullasztották. És miután a hídfőhöz őrsöket állítottak, nagy újongással visszatértek övéikhez. A tatárok azonban a hídfőre 7 hadigépet állítottak, s a magyarok őreit jó messzire elűzték, hatalmas köveket dobáltak, és nyílvesszőik is állandóan záporoztak rájuk. A tatárok egy része a hídon jött át szabadon és nyugodtan, más részük pedig a folyó gázlói, és íme hajnal hasadtára a tatárok egész sokasága szétterült már a mezőségen. Kálmán király és Ugrin érsek, meg a templomosok csapatának egy mestere, amikor a lármát meghallották, azonnal kirohantak a táborból. Bátran az ellenséges hadsorok közé rohantak, és egy ideig hősiesen harcoltak. De mivel igen kevesen voltak, és mert társaik közül is sokat elvesztettek már, visszatértek a táborba. A 3 említett vezér minden késedelem nélkül újra kiment a táborból, hogy az ellenséggel megvívjanak. Akik már felkészültek, kimentek velük. Nagy veszteségeket okoztak az ellenségnek, de a túlerő rohamát már nem bírták elviselni. Kálmán és az érsek súlyos sebektől borítva alig tudtak az övéikhez kimenekülni. A templomos azonban az egész latin csapattal együtt elesett, és a magyarok közül is sokan elhullottak.
Reggel 7 óra tájban íme a tatársereg teljes sokaságával körbefogta a magyarok egész táborát. Majd felajzott íjakkal mindenünnen szórni kezdték nyilaikat. Mások pedig a tábor gyűrűjébe tűzsóvákat próbáltak behajítani. A király és a herceg elhagyva zászlóikat a futásban keresték menekülésüket. Akkor a többi sokaság is, itt a gyakori haláltól megrémülve, ott a körös körül harapózó lángoktól rettegve, szívvel, lélekkel már csak a futás után áhítozott. Mikor pedig a tatárok látták, hogy a magyarok serege futásnak ered, mint egy kaput nyitottak előttük, megengedve nekik, hogy távozzanak. Nem rohamozva, csak úgy lépésben követték őket mindkét oldalon, megakadályozva, hogy erre vagy arra szétszéledjenek. A szerencsétlen emberek kincsei, aranyezüst edényei, bíbor öltözékei, számlálhatatlan fegyverei ott hevertek szanaszét az úton. De a tatárok hallatlan kegyetlensége mit sem törődött a zsákmánnyal. Amikor látták, hogy az út gyötrelmeitől kifáradva már sem kezüket nem bírják kinyújtani a fegyverek után, sem lábukat további futásra felemelni, akkor nem kegyelmeztek senkinek.